Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Williams Televízió Plus 29 térségi magazin műsorának június 3-ai adását látják, Antal Beáta vagyok. Kikötő című magazin műsorunk vendége volt a Monoli rendőrkapitányság új vezetője. A rendőr alezredessel a többi között a Monoli rendőrkapitányság munkájának értékeléséről, az illetékességi területre jellemző bűncselekmények, szabálysértések alakulásáról, a személyi állomány feltöltöttségéről, az illetmények emeléséről, a határon végzett munkáról, valamint a jövőbeni tervekről, elképzelésekről beszélgettünk. Tisztelettel köszöntöm a Williams Televízió valamennyi kedves nézőjét. Önök a Kikötő című magazinműsorunkat láthatják, és a következő mintegy 20-25 percben rendőrségi témánk lesz. Engedjék meg, hogy köszöntsem stúdiónk mai vendégét, Zahorec Sándor urat, rendőr alezredes urat, aki a Monori rendőrkapitányság új megbízott vezetője. Én is üdvözlöm Önt is, és a kedves nézőket is. Alezredes úr, vágjunk a közepébe. Noha még csak mintegy 3 hete vezeti a Monori rendőrkapitányság életét, azt hiszem van miről beszélnünk. Kezdjük azzal, hogy röviden mutatkozzon be, kérem, a kedves televízió nézőknek, hiszen önnel még nem találkozhattak itt a Williams Televízió stúdiójában. Mikor kezdte a rendőri szolgálatot, illetve mi volt az első beosztása? Köszönöm szépen a meghívásokat, örömmel tettem eleget. Röviden a szakmai pályafutásomról azt lehet elmondani, a 1990. március 1-én kerültem a rendőrség állományába, azt megelőzően katonai tanulmányokat folytattam a Szentendrei Katonai Főiskolán. 90 és 92 között a Budapesti Rendőrfőkapitányság 12. kerületi rendőrkapitányságon dolgoztam járőr és körzeti megbízati beosztásokban. 92 és 2007 között a Gödöllői Rendőrkapitányságon dolgoztam rendészeti szakterületen, a körzeti megbízottól a járőr osztályvezetői, illetve az osztályvezetői beosztásokat töltöttem be, tehát a rendészeti szakterületen minden beosztást betöltöttem, majd 2007 és 2013 között az Országos Rendőrfőkapitányság szakmai ellenőrzési főosztályán dolgoztam, szakmai tevékenység ellenőrzésével foglalkoztam a Országos Rendőrfőkapitány úr közvetlen alárendeltségébe. 2013 és 2015 között újból a régi egyesülethez, ha sportnyelven fogalmaznék, visszatértem, és a Gödöllői Rendőrkapitányságon rendészeti osztályvezetői feladatokat láttam el. Az elmúlt egy évben pedig a Pest megyei Rendőrfőkapitányság ellenőrzési szolgálatát vezettem. Főkapitány úr pedig 2016. május 1-i hatálya felkért a Monori Rendőrkapitányság vezetésére, amit én megtisztelőnek tartottam és elfogadtam. Kicsit segítsünk a kedves nézőknek, ez a pálya, ez a karrierív, ez egyenesen íve felfelé? Tehát most ez a rendőrkapitányi megbízatás a legmagasabb eddig beosztása? Igen, ez egy főosztály jogállású beosztás, és azt gondolom, hogy ha a szakmai pályafutásomat végig tekintem, amely elsősorban rendészeti tevékenységre és az ellenőrzési tevékenységre fókuszált, azért ez a mondhatnám, ahogy szokták mondani, a karrier csúcsa, tehát állami illetékes parancsnoknak egy olyan térségbe, tehát Pest megyébe, a Monori Rendőrkapitányság az első 5 legnagyobb kapitányság közé tartozik, mint létszámában, mint a terület kiterjedésében, 17 település, közel 120 ember biztonságáról kell gondoskodni. Azt gondolom, hogy ez egy igen komoly és megtisztelő feladat, úgyhogy azt hiszem, hogy ha lehet ilyet mondani, akkor most a csúcson vagyunk, és remélem, hogy ott is maradunk. Említette, hogy 17 településen vannak jelen, mind a Monori Rendőrkapitányság illetékességi területén. Ez pontosan mit jelent? Melyek a legnagyobb rendőrőrsök? És ha nem is számokat mondjon, de kérem, mondja el, hogy milyen jelenleg a tisztelettes állománynak a helyzete, feltöltöttsége. Azt tudni kell, hogy a Monori Rendőrkapitányság létszám helyzete elégséges ahhoz, hogy a feladatainkat maradéktól végrehajtsuk a területen. Vannak bizonyos beosztásokban hiányaink, ezeket igyekszünk minél előbb is maradéktalanul feltölteni. 5 osztályjogállású rendőrőrsel rendelkezik a Monori Rendőrkapitányság, ugye Maglód, Pilis, Vecsés, Üllő és Gyömrő településeken vannak ezek az őrsi székhelyek. És akkor a másik 12 településen pedig? Körzeti megbízottak, illetve járószolgálattal fedjük le a rendőri jelentetét, illetve oldjuk meg. Ezek elegendőek? Most főleg a 12 másik településről beszélek, a körzeti megbízotti hálózatról. Igen, én azt gondolom, hogy elegendőek, tehát az eddigi tapasztalatom, illetve ismereteim alapján ezek ebben a pillanatban elegendőek. Nyilván a rendőrség tevékenysége folytonosan elemző értékelő munkát is kell végezni. És amennyiben egyébként ez nem elegendő, akkor nekünk a kialakult helyzethez kell igazítani akár a létszám helyzetet, akár a szervezeti struktúránkat.
És ha már elemző értékelő munkát említett, akkor ha jól tudom, ha jók az információ, akkor nem olyan régen a Monori rendőrkapitányság munkát is átvilágították, lehet ezt mondani? Ez így igaz. Olyan speciális helyzetben volt a Monori rendőrkapitányság, hogy egy ugyanazon évben két nagyon komoly ellenőrzés élt meg. Ugye a vezetési irányítás tevékenységnek is nyilván sokan ezekben a kérdésekben is otthon vannak. Alapvető eleme az ellenőrzés. A Monori rendőrkapitányságnak a Pest megyei rendőrfőkapitányság vezetője átfogó ellenőrzését rendelt el, amit ebben az évben hajtottunk végre. Akkor még az ellenőrzési szolgálat vezetőjeként vezettem ezt az ellenőrzést, amely ugye 5 éves intervallumban világította át a tevékenységét, a rendőrkapitányságnak a szakmai tevékenységét. Ezzel párhuzamosan szinte az országos rendőrfőkapitány úr elrendelt egy ellenőrzést, amely teljes Pest megye rendőrfőkapitánysággal kiterjedt, mind a 13 szervezeti egységére, 13 kapitányságára, és ebbe természetesen Monon is beletartozik. Úgyhogy, ahogy mondtam, abban a szerencsés helyzetben a Monori rendőrkapitányság, hogy most két szakmai ellenőrzés szolgálat világítja át az ő tevékenységét. Ez az, hogy fontos, azt gondolom, hogy azokat a hibákat a szervezetben jelentkező anomáliákra rávilágít, amelyeket szükséges, hogy kijavítsunk, annak érdekében, hogy a munkánk kifogástalanul tudjuk végezni. És ha már ellenőrzésről beszélünk, akkor mindig nagyon fontos, hogy milyenek az ellenőrzésnek a végeredménye. Ha jól tudom, akkor nagyon jó statisztikákról tettek tanúbizonságot a Monori rendőrkapitányság állománya. Az ellenőrzésnek a végeredménye annak éppen most van feldolgozás alatt, és ezt értekezeten fogjuk átbeszélni, hogy milyen feladatokat kell végrehajtanunk a megállapított ellenőrzések kapcsán, mint a megyei, mint az országos rendőrfőkapitányi ellenőrzések kapcsán. Ezekben nekünk feladataink lesznek. Az eredményekről szólva viszont, ami persze egy ellenőrzés arra is rávilágít, hogy milyen eredményeket ért el a adott szervezeti egység. A Monori rendőrkapitányság vonatkozásában bátran és büszkén elmondhatom jelen pillanatban, mint a rendőrkapitányság megbízott vezetője, hogy kiváló eredményeket ért el a 2015-ös évben a Monori rendőrkapitányság, mint a bűnügyi, mint a rendészeti szakterületen. Csökkenő bűncselekmény szám mellett emelkedett a nyomozás eredményesség mutatóink minden területen, a kiemelt bűncselekményi kategóriákban is, és a rendészeti tevékenység is erősödött. Ott is akkor, és olyan mértékben volt jelen a rendészeti állomány, amikor arra szükség volt, amikor arra a itt élő polgároknak szüksége volt rá. Ez hogyan ítélhető meg, minek köszönhető ez a kiemelten jó eredmény? Tehát ugye említette, hogy a bűnügyi és a rendészeti területen is. Hát én azt gondolom, hogy ez több lábon áll ez a kérdés, ha ezt ilyen kifejezéssel lehet illetni. Egyrészt ugye a szakirányító szervek, a megyei és országos szakirányító szervek is folyamatosan monitorozzák a rendőrség tevékenységét. Olyan intézkedések kerültek bevezetésre, amelyek azt erősítették, hogy egyrészt javuljon a nyomozási eredményessége a helyi szerveknek, tehát a rendőrkapitányságunknak is, ugye azért jó néhány rendőrkapitányság van Magyarországon, mint a helyi szervek vezetői állománya a folyamatos elemző értékelő munka kapcsán azokra a neurológikus pontokra helyezte a hangsúlyt, ahol erősíteni kellett a rendőri tevékenységünket, és akkor lehetett elérni azt az eredményt, hogy a Monori térségbe közel 1000-es nagyságrendben csökkent a bűncselekmények száma. Ez egy nagyon jelentős adat, azt gondolom. És azt is gondolom, hogy emellett az én tapasztalataim szerint, hiszen a közelmúltban az ellenőrzés kapcsán én mind a 17 település vezetővel, polgármester asszonyokkal, polgármesterokkal beszéltem, és nem csak a számok mutatják azt, hogy itt pozitív eredmények vannak ezen a rendőrkapitányságon, hanem az ott élő lakosság, a polgároknak a megelégedettsége is visszaigazolja ezt. És azt gondolom, hogy akkor jó alapokon nyugszik jelen pillanatban a Monori rendőrkapitányság tevékenysége. És ha már a polgárok megelégedettségét fogalmazta így meg, akkor divatos szóval élve, hogy tehát a polgárok, állampolgárok szubjektív biztonságérzete is fejlődött? Biztos, hogy vannak olyan esetek, vannak olyan események, amikor ez a biztonsági érzetet nem mindenki egyformán ítéli meg. Azért a nagy átlag, én úgy gondolom, úgy ítélem meg a jelenlegi ismereteim szerint, hogy biztonságban érezheti magát. A rendőrség akkor is ott, és olyan mértékben avatkozik bele a folyamatokba, illetve az események kezelése, amikor arra szükség van, illetve hangsúlyt fektetünk a bűnmegelőzési tevékenységünkre, éppen annak érdekében, hogy ne következzenek be ezek a cselekmények. Arról nem is beszélve, hogy egyébként a biztonság fenntartása, ami a szubjektív biztonsági érzetről beszélünk,
azért ez egy összetett feladat. Ebben a zászlós hajó a rendőrség. Tehát a rendőrségnek van, azt gondolom, a legnagyobb feladata. De ebben, ha ezt egy tortának nézzük, ebben a tortában több szereplő van, több szelet van, ebben nyilván szerves szerepet játszik az önkormányzat, a társadalmi szervezetek, a civil szervezetek, itt különösen gondolnék a polgárőrségre, vagy az 2012 éves 120-as törvény alapján az együttműködő szervezetek, mint a mezőrség, a közterületfelügyelet, akikkel mi folyamatosan és intenzív mély munkát végzünk együtt, annak érdekében, hogy ezt az úgynevezett biztonságérzetet mi meg tudjuk teremteni, és mindenki mint a javait, mint a személyében biztonságban érezhesse magát ebbe a térségbe. Most nyilván nagyon jó eredményekről számoltunk be, de van-e az illetékességi területen olyan, ami jelenleg még fekete pont? Ha nem is nevezi meg a települést, de írja körül. Tehát van olyan település, vagy pedig térség, vagy nem is tudom, minek nevezem, ahol még úgy érzi, hogy mindenféleképpen előrelépésre van szükség. A külterületeknek a védelme az egy neurologikus pont az eddigi tapasztalataim alapján. Nagyon nehéz a nagyon szép szabdalt külterületeken élőknek ha úgy tetszik, a védelmét, a biztonságát szabatolni. A terület sajátosságaiból adódóan elhagyatott területekről beszélünk, a lakóházak egymástól messze vannak, az ingatlanok, valamikor a tulajdonosok ritkán járnak oda ki. Akár ha történik egy bűncselekmény, és azt nem a rendőrség észleli, nagyon nagy vagy hosszú idő telik el a bűncselekmény elkövetése és az észlelés között, ami nehezíti a mi munkánkat. Tehát azt gondolom, hogy arra kell nekünk valamilyen stratégiát kidolgozni, hogy hatékonyabban tudjuk majd a külterületi részeket górcső alatt tartani, illetve ellenőrzésünk alatt tartani, annak érdekében, hogy akinek ott van egyébként vagyona, értéktárgya, azt is kellő védelem alatt tudjuk tartani. Most ugye többször beszéltünk már kiváló eredményekről, ehhez nyilvánvalóan a személyállomány nagy mértékben hozzájárul, és ha már személyállományról beszélünk, akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy kiváló döntése volt a magyar kormánynak, hogy megemelték ugye az elmúlt időszakban 30%-kal a rendőrök illetményét, és a további években is 5-5%-kal, ha jól tudom, még megemelik, ez 2019-ig tartó folyamat. Milyen az állománynak a visszajelzése, ez ügybe elégedettek? Azt gondolom, hogy a béremeléssel az állomány elégedett, de ugye a szolgálati törvény változása kapcsán ez egy olyan intézkedés csomag, ami életpályát kínál a rendőröknek. Tehát az állományba való kerüléstől a nyugdíjba vonulásig. És ez egy, ha mondhatok ilyenért, ez egy régi adósság volt, amelyet azt gondolom mindenki örömmel fogadott, hogy ez megoldásra került, és egy kiszámítható, hosszú távú életpályát kínál mind a tiszthelyettesi, mind a tiszti állománynak, és ehhez megfelelően mérvű a javadalmazás is, és azt gondolom, hogy hát ezt örömmel fogadja az állomány is, és talán még inspirálja is őket a munka hatékonysága javításába, hiszen mindenki a pénzből él. Van egy különbség az állomány kategóriák között? Tehát a tiszthelyettesek magasabb léptékű illetményemelésben részesültek, vagy ugyanúgy átlagosan 30%-ot megkapták? Átlagosan a 30%-os illetményemelésben részesül mindenki lépcsőzetesen. Ehhez viszont sokkal többet kell dolgozni. Ezt mondom azért, mert ha jól tudom, akkor a monorendőr kapitányság személyi állománya is nagy mértékben részt vesz a határon végzett munkában. Igen, a monorendőr kapitányság állománya annyi és olyan mértékben vesz részt a határon végzett munkában, amely azt gondolom, hogy az egy összrendőri feladat, ahol nem lehet kivétel egy rendőr kapitányság vagy egy megyei főkapitányság sem, hogy a helyi feladatainak maradéktalanul eleget tudjon tenni, tehát a illetékességi területünkön a biztonság csorbát, deficitet nem szenvedhet, úgyhogy erre fokozottan ügyelünk, és eleget teszünk a határon adódó rendőri feladatainknak is. Hol van még előrelépésre szükség? Itt megemlíthetném a Vecsési rendőrőrs épületét, de ha jól tudom, akkor máshol is szükség lenne a modernizációra. Így igaz, ugye most itt, ha helyi szinten nézzük, hogy a Vecsési rendőrőrs épülete, a polgármester úr a közelmúltban beszéltünk erről, azt gondolom a befejező fázisához érkezett, és ha minden jól, akkor ebbe az évben talán átadásra is kerül a felújított épület, ami most is azt gondolom, hogy mondhatnám, hogy impozáns és minden igényt kielégítő a kollégáim számára, még néhány apró simítást elvégeznek rajta, és akkor az átadható lesz. Vannak olyan rendőrös épületeink, mint például a Gyömrői, amely szinte mondhatnám már, hogy 22. századi színvonalú, de viszont van olyan rendőrösünk is, ahol haladékot nem tűr a felújítás, ez a Pirisi rendőrös épülete, ahol azt gondolom, hogy ebben az évben el fog indulni az átalakítási, illetve az építkezési folyamat, és talán jövő év közepére be is fogjuk fejezni. Jövőbeli elképzelésekről még ejtsünk szót következő percekben. Nyilván
a megbízás után az következik, hogy kinevezik a beosztásába. Milyen célokat fogalmazott meg? Gondolom volt egy állományköszöntő értekezlet, ahol megismerkedett az állománnyal, és ott felvázolt az elképzeléseit. Az állomány értekezleten, ahol főkapitány úr közölte a döntését, illetve bemutatott az állomány előtt, és különösen nem az első napon, nem a szakmai mélységekbe szerettem volna iránymutatást adni, hanem egy néhány, ha úgy tetszik, erkölcsi alapvetést. Én azt gondolom, hogy a Magyar Rendőrkapitányság munkája az elmúlt év azt mutatja, hogy nagyon jó alapokon helyezkedik. Nagyon jó fundamentumról indulunk. Ezt a munkát fogjuk mi tovább vinni. Komoly erőfeszítéseket kell tegyünk annak érdekében, hogy ezeket az eredményeket, amit elértünk, ezt szinten tartsuk. Nyilvánvaló, ez mindig egy elvárás, hogy akkor tegyünk többet. Én azt gondolom, az a minimális követelmény, mi ezeket az eredményeket elérjük, a lakosságnak a bizalmát megőrizve, ugyanazt a biztonságot tudjuk nyújtani bármely településen ebbe a térségbe, amit az elmúlt év, vagy az elmúlt években tettek egyébként a kollégáim. A munkatársaimtól azt vártam, hogy tisztességgel, becsülettel a szakmai tudásuk legjobb átadva végezzék a munkájukat, mert hogy a rendőrségnek egy speciális felkészültsége van, az az ismeretanyag, az a rendészeti ismeret, amit csak a rendőrök tudnak. Na ezt a napi munka során mi egy szolgáltatást végzünk, az én álláspontom szerint. Nem véletlenül van ez a szlogán, hogy szolgáljunk és védünk, de ennek tartalma is kell, hogy legyen. És mi ezt a rendészeti szolgáltatást kell, hogy nyújtsuk nap, mint nap. És eznek kifogástalannak kell lenni. Ebben nem lehetnek hibák, mert hogy egyébként, ha azzal a talán nem a rossz hasonlat, elképzelhető, hogy az autóba kihagyunk egy-két fődarabot, az valószínűleg nem fog működni. Ha mi is kihagyunk egy-két fődarabot a munkánkból, akkor ez nem lesz hatékony az a rendészeti tevékenység. Tehát ezért is van arra szükség, hogy a mi tevékenységet ellenőrizzék, és ahol hiányoznak esetleg fődarab vagy kisebb apró darabok, azokat mi pótoljuk, és így aztán lehet majd eredményeket elérni, és a itt lakó polgárok megelégedéssel nyugtázzák a mi tevékenységünket. Tehát csak az lehet hozzáfűzni, hogy úgy legyen, és sok sikert kívánok a rendőrkapitányi beosztásában, és kérem, hogy legközelebb is térjen vissza hozzánk, hogyha meghívjuk, és hasonlóan kedvező adatokról számoljon be. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, önöknek pedig megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Az elmúlt mintegy 20 percben Zahorec Sándor rendőr alezeres volt a vendégünk, a Mondori Rendőrkapitányság életéről beszélt, illetve az állomány munkáiról, feladatairól, jövőbeni elképzeléseiről. Még egyszer megköszönöm figyelmüket, a viszontlátásra. Egyházmegyénk főpásztora, dr. Berg Miklós püspök úr, a két vecsési egyházközséget, a Vecsés-Óváros plébániát és a Vecsés-Irgalmas Jézus plébánia közösségét kérte fel a 12. Váci Egyházmegyei Találkozó megrendezésére. Ez a szép esemény 2016. június 25-én szombaton lesz Vecsésen, az Epresben. Akik ismerik Vecsést, jól tudják, a város közepén van ez a szép nagy tér. A napnak a programja a következőképpen alakul. 8 órától 9 óráig regisztráció, 9 órakor ünnepélyes megnyitó, 10 órakor lesz az első főelőadás, amelyet dr. Székely János püspök atya, esztergomi segédpüspök fog megtartani, a Isten irgalmassága az új szövetségben címmel. Majd egy kórusének következik, második előadás, 12-kor ünnepélyes, közösen elimádkozzuk az úrangyalát, 12-től 2-ig ebéd lesz. Szeretnénk minden vendégünket egy tál meleg étellel megkínálni. Az ebéd alatt a város kórusai fognak énekelni, és a Petőfi Sándor Római Katolikus Általános Iskola és Gimnázium tánc csoportjai fognak föllépni. 3 órakor az irgalmasság imaóráját végezzük el, majd 3:30-4:30-ig a egyházközségek lelkiségi csoportjai és a cigánypasztoráció fog bemutatkozni. Majd 17 órakor lesz az ünnepélye szentmise, a szentmise végén zászló átadás. Ki szeretném emelni, hogy a szentmisét a vecsési hagyományőrző fúvó zenekar fogja kísérni, a szentmise énekeit.
Szeretnék meghívni mindenkit erre a szép eseményre, hiszen a püspökatyának a szándék az ezzel az eseménnyel, hogy az egyházmegyei hívei jöjjenek össze egy napra, azért, hogy együtt tudjunk ünnepelni, együtt tudjunk lenni szeretetben, imádságban, elmélkedve Isten igéjéről, megtapasztaljuk azt, hogy a mennyei atya gyermekei vagyunk, Isten országának az építői, és mit jelent az, hogy egy napon át együtt tudunk lenni szeretetben, örömben, megtapasztalni az új pünkösdöt, ahol Isten szent lelke egyé tette a különböző nemzetiségű személyeket. Ez az ünnep, a 12. Váci Egyházmegyei Találkozó szolgálja ezt, Isten irgalmasságának a megtapasztalását saját személyes életünkben és közösségeinkben is. A másodosztályú Pest megyei labdarúgó bajnokság utolsó előtti fordulójában a Felső-Pakonyiak Gyár csapatát látták vendégül. A nézők egy gólzáporos találkozónak lehettek szemtanúi. A félidőig a hazaiak 2, míg a vendégek 1 gólt szereztek, ezzel 3-2-es Felső-Pakonyi vezetéssel ért véget az első 45 perc. A második félidőben 14 perc alatt 4 gólt szerzett a gyári csapat, melyekkel eldőlt a találkozó, bár a Felső-Pakonyi 75. percben szépíteni tudott a találkozót a vendég, Gyár nyerte 6-4-re. A Pest megyei kézilabda bajnokság 5. helyért zajló párharc második mérkőzésén az Üllő Dunakeszire látogatott. Az üllőiek 2 gólos előnnyel várhatták a visszavágót. A mérkőzésen sokkal jobban működött az üllői védekezés, mint az első összecsapáson. Már a fél időben 3 góllal 16-13-ra vezettek a vendégek. A támadásokat ugyanúgy sikerült gólokkal befejezni a második fél időben is, így 31-26-os győzelemmel zárta az idei bajnokságot az Üllő, ezzel megszerezve az 5. helyét. A vecsési férfi kézilabda csapat Szászhalombatta ellen játszotta a megyei bajnokság bronzmérkőzését. Az első mérkőzésen 11 gólos vecsési győzelem született, ezért magabiztosan várhatták a visszavágót a hazaiak. A félidei 18-15-ös vezetést követően a második játék részben a vecsési védekezés már nem működött olyan hatékonyan, mint az első 30 percben. A mérkőzést végül 1 góllal 39-38-ra nyerte meg a vecsés, ezzel pedig a bronzérmet is megszerezte. Dienes András, az üllői sportcsarnok vezetőjét kérdeztük az első osztályú Pest megyei futsal bajnokok tornájáról. Gyakorlatilag 4 csoport volt, a 4 csoport egyikét mi megnyertük, tehát így már bajnokok voltunk, és a 4 csoport győztesnek kiírt a Pest megyei labdarúgó szövetség egy bajnokok tornája sorozatot. A bajnokok tornáján az első mérkőzésen a Kistarcsát megvertük, így bejutottunk a bajnokok tornája döntőjébe, ami pünköst hétfőn volt a Csömöri sportcsarnokba, végül is semleges helyen kellett lejátszani, az Aszóddal játszottunk, és 3-1-re diadalmaskodtunk, úgy érzem, ott is végig irányítottuk a játékot, szép számú üllői szurkoló kísért el bennünket a polgármesterasszonnyal, a Király Zoltánnal együtt, úgyhogy itt is szeretném megköszönni a biztatásukat. Én úgy gondolom, hogy ha ez menni fog tovább, beszélgetünk a fiúkkal, akkor megpróbálunk még egy évet, és elindulunk a következő bajnokságban is. Úgyhogy megnyertük a bajnokságot, és megnyertük a szuperkupát is. Azt mondja, hogy a jövő évben is elindulok a bajnokságban, ez továbbra is megyei bajnokságot jelent? Igen, megyei bajnokság, mert az MB2-nél már a nagyok az utazási távolságok, tehát gyakorlatilag pénzkérdése az egész. Utazások, magasabbak a játékvezetői díjak, tehát ezek nagyon közre játszanak ezekben a dolgokban. Ezt nagyon meg kell gondolni, hogy MB2-ben induljon egy csapat. Esetleg egy távlati cél lehet? Hát ide sok mindenkit be kell vonni, én úgy érzem az önkormányzatot is, a sportegyesületet is. Azt hiszem, hogy egy-két kisebb támogatót, ami MB2-höz kell, talán még tudnék szerezni, de hát meggondolandó, tehát itt le kell ülni, és ez egy tímnek lesz a döntése, hogy lesz MB2, vagy nem lesz MB2.
Álljunk meg egy percre. Ez a Versek Perce. Minden korosztálynak minden nap a Williams Televízió csatornáján. Vidám versek gyerekeknek és akár felnőtteknek is. Janicsák István, faágyú. Csináltam egy faágyút, fakerekűt, falábút. Fogtam elé falovat, ültettem rá fabábút. Bementem a faluba, legelt ott sok faliba. Kilőttem egy fagolyót, meglőttem a fatojót. Lett is csuda galiba, gágogott a faliba, kiálltak a kapuba. Úgy szól csém facsiga. Janicsák István, nem értem. Értem. Nem másért, hanem értem. Vagy félreértem? Mégsem értem? És más ért? Más ért, aki mást ért valami másért? Engem ért valaki más, vagy más ért mást, és én nem értem, mit ért más? Aki mást ért. Nem értem, ért mást, és az másért értette, csak hogy én értem én is. Nem értem. Varró Dániel, eszedbe jut, hogy eszedbe ne jusson. Eszedbe jut, hogy eszedbe ne jusson valahogy mégis elfelejteni. Leírod, aláhúzod, kiragasztod, szamárfülecskét hajtogatsz neki. Kisimítod, oda teszed a székre, az ágy mellé, hogy szem előtt legyen. Leülsz, kötsz egy csomót a lepedőre, elalszol, elfelejted. Hirtelen eszedbe jut, felugrasz, zsebrevágod, a szíved közben össze-vissza ver, sehogy sem hiszed el, hogy ott van nálad. Kihúzod, megtapogatod, de mindjárt el is teszed, és ráhúzod a cipzárt. Mikor megnyugszol, akkor veszted el. Varga Imre Lajos, Bendegúz a béka. Alcím, siker, kaland, kudarc. Erdő széli bokor hátán, zöld ruhában, barna csíkkal, legyetlesett vacsorára, fürgén mozgott, mint a csíkhal, hosszú nyelvét kiöltötte, minem ízlet ki is köpte. Így vadászott minden este, Bendegúz a leveli. Néha, ha úgy hozta kedve, az egy versét elbrekegte. Tavasszal, ha égre nézett, újra kezdte az egészet. Hol tanulta? Örök titok. Esetleg egy vén varanytól, habár az a vén kalandor tavaly óta messze jár. Bendegúz meg minden éjjel, nem pihen már, csak virraszt, hogyha a holdvilágol kedvenc bokra hajlós ágán elbrekegi ugyanazt. Siker mindig óriási, tapsolnak a levelek. Hajnal felé harmadkönnyet sírnak kis fűgyerekek. Ám egy reggel arra sétált egy bolgár kertész jeromos, kinek háza falu széli telken fekvő, de romos. Meglátta a hajlós ágon hintázgató békafit, nyakon csípte, hazavitte, belerakta egy üvegbe, melynek sima széles alján két maréknyi, még a talján tengerpartról felszedett, homokajzat létezett. Üvegajtól üvegszájig létra nyúlt le, igen, snájdig. Megyfagajból összeróta, mit ott szedett évek óta a bolgár kertész jeromos. Ám a kicsi buta béka száraz ágra nem mert mászni. Nem jelezte, hogy a tető, ha eső lesz, be fog ázni. Ez a kudarc megviselte, csak lapult az üveg alján. Berekegni sem volt már kedve. Végül sajnos beledöglött, mint a humor e rossz versbe.
Köszönjük figyelmüket! Önök a Williams Televízió Plusz 29 térségi magazin műsor június 3-ai adását látták, új adással pedig június 10-én pénteken 19 órakor jelentkezünk. Az ismétléseket pedig megtekinthetik minden nap egykor, délben, valamint 20 órakor. Műsoraink már az interneten is láthatók a www.williams.hu weboldalon. Munkatársaim nevében megköszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!